Budapesten minden Fidesz-KDNP-s polgármester és képviselőjelölt összegyűjtötte az induláshoz szükséges aláírásokat az önkormányzati választásokra. A fővárosban elsőként Tarlós István szerezte meg az előírt számú ajánlást a főpolgármester jelöltek közül. A mostani főpolgármestert már nyilvántartásba is vette a Fővárosi Választási Bizottság. Közben Érsek Zsolt volt MSZP-s politikus, kilépett a pártból, miután nem engedték neki, hogy elinduljon 60 polgármesteri székért. A kilépés egyik oka az ellenzéki alkufolyamat, amit állítólag a helyi MSZP minden tagja nehezményez. Ezekkel a témákkal is folytatjuk. Barna, tiétek a szó. Köszönöm szépen, Deák Dániel, a 21. század intézet vezető elemzője. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Most akkor itt mi van az ellenzéki oldalon egy részében, mert van, ahol csend van. Most itt halljuk, hogy Érsek Zsolt kilépett a pártból, de a alapszervezet egy része is távozott, mert hogy őt kisemmizték és levélben írt a MSZP elnökének, hogy hát őt a Fidesz 5-6 évig nem tudott vele mit csinálni, a saját pártja 2 nap alatt kivégezte, megsemmisítette. De hát nézzük Szeged. Ott is egy kihagyott önkormányzati képviselő indul, a függetlenként Botka László elem, őt is kisemmizték. Mennyi ilyen lesz még? Igen, most azt fontos látni, hogy a különböző hatontechnikai alkuk következtében nem tisztult le a kép az ellenzéki térfélen, sőt, ellenkezőleg sokkal zavarosabb lett, tehát jelen pillanatban ezek a hírek és a pártok közötti ellentétek, hiába ők a színfalak mögött zajlanak, de egyre inkább kibuknak, és szemmel láthatóan itt nagyon komoly feszültségek vannak, lépnek ki korábbi, akár 20-25 éve már a pártban lévő MSZP-s politikusok, azt mondják, hogy ők függetlenként el fognak majd indulni. Ez azért van, mert az MSZP-t ismét palira vették, hiszen a többi ellenzéki párt Budapesten is és a vidéki városokban is rávette arra, hogy a lehető legkevesebb jelöltet állítsák, és engedjenek át nagyon sok egyéni képviselői helyet, polgármester jelölti helyet más pártoknak, és láthatóan ez nagyon komoly konfliktus szül a helyi MSZP-n belül, hiszen ezzel gyakorlatilag a helyi MSZP-t számolják föl, és akár az országgyűlési választásra, ott, ahol most az önkormányzati szinten föladták a helyi politikusaikat, lehet, hogy már nem is fognak tudni elindulni. Előbb azért mondtam véletlenül MSZMP-t, nem MSZP helyet, mert már tovább gondoltam a történetet, hogy Türmer Gyula a Munkáspárt vezetője is elindul főpolgármester jelöltként a választáson, megméretteti magát, és ő is azt mondta, hogy mint az MSZMP utódpártja, ő az egyetlen baloldali jelölt. Karácsony Gergely személye az azt mutatja, hogy az MSZP az már régóta feladta a baloldali hagyományokat, ugye már 2010 előtt is az MSZP-SZDSZ kormányzás idején a baloldali hagyományoknak szinte nyoma sem volt. Ez 2010 után gyakorlatilag felszámolódott, voltak próbálkozások Botka Lászlóval, de jelen pillanatban most már az MSZP önálló baloldali arcolatot azt szinte fel sem mutat. Ez azért van, mert összeálltak most is a liberálisokkal, a Párbeszéd az egy liberális zöld pártnak nevezhető, és Karácsony Gergely személye az egy nagyon megosztó személyiség lett, nem csak a teljes népesség körében, hanem a baloldalon is szemmel láthatóan itt egy megosztó személyről beszélhetünk. Ennek köszönhető az, hogy az előválasztás alkalmával nem tisztult le a kép az ellenzéki térfélen. Ugye úgy indult még az első előválasztás, hogy Puzsér Róbert kontra Karácsony Gergely. Most ugyanott tartunk, Puzsér Róbert kontra Karácsony Gergely, és még nagyon sok személy a főpolgármester jelöltségért, vagy főpolgármesterségért küzd. Tehát most ilyen pillanatban a zavaros az nem csak országos szinten értendő, hanem Budapesten is, és azon túl, hogy több főpolgármester jelölt van az egyes kerületekben is, hogy Erzsébetvárosban több jelölt van az össz ellenzék jelölttel szemben. Ha már Erzsébetváros húvalgy, hogy függetlenként indul, ő korábbi vezető volt a kerületben, őt Gyurcsány Ferenc állítólag megfenyegette, hogy telefonon, hogy azonnal menjen onnan a színpadról, mert nem kell oda, csak bele lóg a képbe. Aztán most írtak neki levelet, G. Németh Erzsébet, Molnár Zsolt, Karácsony Gergely, és hát nem tudom, talán Ider Müller Péter is, hogy mégiscsak rólam visszalépni, meg a lokálpatrióták csoport nevében levelet írt, hogy idézem, azt mondja, soraitok már a levélben, amit írtak neki, hogy menjen az útból, bizonytalanságot keltenek, és nem lép vissza, sziasztok, azt mondta.
Gyurcsány Ferenc és a DK-nak úgy komplexen az a célja, hogy az MSZP-t azt teljes mértékben ellehetetlenítse. Ugye Humbert György is erről beszélt abban az interjúban, amiben megindokolta, hogy miért lépett ki a szocialista párból és indul el most tőle függetlenül. Ez azért van, mert a DK mindenhol el akarta érni azt, hogy az MSZP az a lehető legrosszabb helyzetből, legrosszabb pozícióból fusson neki ennek az önkormányzati választásnak. Ez is azért van, mert ahogy az európai parlamenti választásnál is láthattuk, most az önkormányzati választásnál is sokkal inkább a különböző testterületek, önkormányzatoknak a megszerzése helyett az a célja ezeknek a pártoknak, hogy egymással leszámoljanak, és bebetonozzák azt a pozíciót, amit elértek az európai parlamenti választáson, vagy arra lefordítva a DK meg akarja őrizni a vezető szerepét, és hogyha az önkormányzati választása jobban szerepel, mint az MSZP, akkor erre jó esélye is van. Na de hát mit szól majd ehhez a választópolgár? Nyilván majd októberben tudjuk meg, hogy ez a huzi-voni civakodás, én leütlek, te menjél, ha nem, akkor kapsz egy pont. Na hát én választani szeretnék egy jó jelöltet, nem nézni ezt a huzi-vonit. A mostani kutatások alapján a kormánypártok 50, akár 50% felett is állnak országos szinten, és ugye sokat beszéltünk arról, hogy a aktuális sikeres városvezetés maguk mögött tudó polgármesterek általában jobban szerepelnek, mint a pártjuknak a támogatottsága, tehát nagyon komoly versenyelőnyből indulnak a kormánypártok. Ebből fakadóan az ellenzéknek nem is lehet célja az, hogy itt egy gyökeres fordulatot érjen el az önkormányzati választáson, tehát a mostani kutatások alapján kijelenthető, hogy földrengésszerű, nagy változás októberben nem várható a politikai térképen. Ebből fakadóan csak ezek a ellenzéki hatalmi alkuk láthatóak, és ezek a belső harcok várhatóak. Tehát az LP választásnál is ugyanez volt a helyzet, ott is 50% felett voltak a kormánypártok. Ebből fakadóan a DK, MSZP, Momentum és a többi kisebb ellenzéki párt nem is reménykedett abban, hogy valamilyen hatalmi pozícióba kerüljenek, csupán a ellenzéki tortát akarták tovább szeretelni, újraosztani, és ott jó pozíciókat elérni. Még egy idézet, szigorúan. Azt mondja Stummer János, aki a Jobbik kampányfőnöke, azt mondta itt ebben a stúdiumban, abban a székben ült, Gulyás István kollégám kérdésére, hogy működik, bár nem felhőtlen az együttműködés Gyurcsány Ferencékkel. Nem felhőtlen, a felhőből előbb-utóbb záporzivatar, jégeső és mennydörgés is lehet. Most csak meteorológus szemmel nem nézem, mert nem vagyok, azt csak tekintek az égre. Fordítsuk le ezt a politika szinte bárra. Az elmúlt másfél évnek a legnagyobb vesztese az a Jobbik volt, tehát egy 20% környéki pártból egy 6%-os párt lett. Itt most már szemláthatóan a pártnak a milyen haláltusája zajlik. Azt, hogy a DK-ban ilyen nyíltan szövetkeznek, az a maradék Jobbikos szavazókat is teljes mértékben elbizonytalanítja, lemorzsolódnak ezek a szavazók, nem is állítanak önálló főpolgármester jelöltet, szinte alig látható a Jobbik a nyilvánosságban az elmúlt időszakban, nincsen a saját témájuk, tehát itt most már arra játszanak, hogy elkövetkezendő 3 évben még lesz parlamenti helyük, hogy a választáson megszereztek egy bizonyos parlamenti mandátumot, ebből kapnak ők költségvetési forrást, tehát így ellamentálnak, elvannak a langyos vízben ezek a politikusok, de nem látható gyökeres fordulat. Most bejelentkezett ugye Jakab Péter a Jobbik elnöki pozíciójára, hogyha ő megnyeri, akkor garantálható a Jobbik további zuhanása, hiszen ő egy tipikus botránypolitikus, aki botrányra halmozott az elmúlt időszakban. Ez a teljes népességben nem lesz vonzó, tehát a Jobbiknak ez a néppárti jelleg az nem fog visszajönni. Tudja, hogy választok, hogy rendben, hogy ez indul, meg ilyen támogatás, de mi a program? Azt kevéssé hallani. Pontosan a Jobbiknak sincs ilyen komoly programja, és a helyi jelölteknek sincs programja. Jó például az újpesti Momentumos jelölt, polgármester jelölt, aki egy zöldfülű politikusnak mondható. Ugye a hatalmi alkuk magukkal hozzák azt, hogy jelen pillanatban nincsen helyi ügyekhez komoly programjuk ezeknek a politikusoknak, és bár annyit üzennek, hogy ők a kormányt akarják leváltani, de itt egy önkormányzati választásról van szó, nem a kormányzati teljesítményről kell véleményt mondani, nem a kormány munkáját kell megítélni, hanem a helyi politikusokról kell véleményt alkotni. Ezt a választók tudják nagyon jól, tehát ezt látjuk a kutatásokban, és ezt láttuk a korábbi önkormányzati választásoknál is, hogy nem a pártpreferencia meghatározó elsősorban, hanem az, hogy a helyi polgármester, a helyi képviselők milyen teljesítményt nyújtottak, és a kutatások azt mutatják, hogy országos szinten összességében a mostani aktuális polgármesterekkel elégedettek a választópolgárok,
túlnyomó többségben vannak a kormánypárti polgármesterek, tehát ebből fakadóan nem lehet komoly változásra számítani októberben. Deák Dániel, köszönöm szépen. Köszönöm szépen is.